engedetlen volt Istennek, de utána vett belőle Ádám is. A gyermek bibliaét foglalkozásait minden évben más témára fűzi fel a gyülekezet. Idén a programsorozat a Farmkalandok nevet kapta. Az egész világ egy nagy farm gyakorlatilag, van egy gazda, és vannak gondozottak, ugye azok mink vagyunk, és a jó gazda, az foglalkozik a bárányokkal, ugye képiesen szólva az emberekkel, Isten nagyon jó gazda, de minden farmon a világban is van egy ellenség, a róka, a farkas, a vadak, amik elpróbálják ragadni ugye a kis bárányokat. A gyerekek kedvét az olykor borongós idősem szekte, a programok egy részét így például a játékos vetélkedőket fedett helyen tartották. Játszottunk, volt jelenet, vicces jelenet, bábszínház, volt étel, meg frissítő is. Nagyon ügyesen, óvatosan. A táborvezető munkáját számos önkéntes és szülő is segítette. A játékos foglalkozások célja a szórakoztatás és a kikapcsolódás mellett a Biblia üzenetének tolmácsolása volt gyereknyelven. Van többfajta Biblia, és nálunk van a gyermek Biblia, és minden Biblia történet a gyerek nyelvében van, és lehet magyarázni nekik, de hiszük, hogy ez az Isten szavat, és ez nagyon fontos. A négy napos programsorozatra minden korosztályt vártak a szervezők, délelőtt elsősorban a kisebbeket, esténként pedig a kamaszokat. Én nem vagyok gyalogos katona, hadsereg lovasa, nem lövök célpontba. Én nem vagyok repülős pilota, de Istennek szolgálok. Igen, is!